A PiS nyerte el a legtöbb szavazatot a lengyel helyhatósági választásokon. Köszönöm minden kedves hallgatót, ez itt a Világnézet, és én Szabó József vagyok. Vendégünk a témában Tóth Bálint László, V4 szakértő és az MCC politikatudományi műhelyének kutatója. Jó napot kívánok! Üdvözlöm Önt és a hallgatókat is! Hogyan értelmezhető a mostani választás? Hiszen, ahogy az előbb is említettem, a PiS kapta a legtöbb szavazatot, de a polgári koalíció nyert több vajdaságot a tudomásom szerint. Igen, tehát ugye ez összességében úgy áll össze, hogy ez Lengyelországban most a 16 vajdasági gyűlésben is képviselőtestületeket választottak, ugye ezek a regionális egységek, területi egységei a Lengyelországnak. Emellett még 314 megyei tanácsban, és csaknem 2500 önkormányzati tanács tagjait is megválasztották, továbbá önkormányzati vezetőket, polgármestereket, és nem utolsó sorban a főváros Varsó 18 kerületének a tanácsi személyi összetételét is most választották meg. És a voksoláson országos összesítésben, tehát hogyha megnézzük a leadott szavazatokat, akkor az jön ki, hogy a tavaly őszi kormányzó jobboldali konzervatív jog és igazságosság párt szerezte a legtöbb szavazatot. Ez ugye a PiS, a Jaroszláv Kaczynszkinek a pártja. Bár hozzá kell tenni, hogy azokban a körzetekben, ahol egyetlen jelölt sem szerezte meg a szavazatok legalább 50%-át, az április 21-i második fordulóban döntenek majd az önkormányzati vezetők, polgármesterek, meg a városi tanácsosok mandátumaira. De ennek ellenére, hogy ugye a legtöbb szavazatot a PiS szerezte, csak úgy, mint egyébként az őszi törvényhozási választáson is. Ahogy a szerkesztő úr is említette, a Donald Tusk jelenlegi miniszterelnök vezette centrista polgári koalíció 16 tartományi parlament közül, vagy hát vajdasági tanács, inkább így fordítanám, 9-ben a legnagyobb csoportot tudja majd, képviselői csoportot tudja majd alkotni, tehát ezeket ő nyerte el. Ez a 9 tartomány nagyjából, hogyha Lengyelország térképét magunk elé képzeljük, akkor az állapítható meg, hogy a nyugati tartományok, tehát egy ilyen észak-kelet-délnyugati tengely mentén ketté választott Lengyelországot képzeljünk el, amelynek a bal oldalán, tehát a nyugati felén gyakorlatilag PiS-es vajdasági gyűléseket láthatunk majd, és a keleti régióban megalakulhatnak esetleg vagy bocsánat, nem PiS-es, hanem KO-s, és a keleti régióban pedig a tavaly választások következtében a kormányzást átadni kényszerülő PiS-es vajdasági gyűléseket láthatunk, amennyiben sikerült többséget szerezniük. Tehát a pártpreferenciák azok nem változtak országos szinten, azt vehetjük észre, hogy még a Tusk jelenlegi kormányfő féle nyugatos, euróatlanti elköteleződésű és erőteljesebben kiáll, vagy liberálisabb elképzelések, ideológiák mentén is politizáló, kommunikáló polgári koalíció az erős, addig keleten pedig a Kaczynszki féle konzervatív PiS. De ez nyilván az is látható, hogy ebből túlzott következtetéseket még nem tudunk levonni. Most az lesz az izgalmas, hogy végre Lengyelországban is ráfordulhatnak most már az európai parlamenti választás kampányára, ugye június 9-én lesz, és majd ott fogjuk meglátni azt, hogy a pártok önmagukban igazából mekkora népszerűségnek örvendenek a lengyel társadalmon belül. És egyébként minek köszönhető ez a megosztottság, ez a kelet-nyugat megosztottság? Itt arról van szó, hogy én olyanokat olvastam, hogy ugye a Tusknak a pártja ugye a városokban volt erősebb, még a PiS azért vidéken tudott erősebb lenni. Ebben van egy ilyen megosztottság, vagy ennek inkább ilyen történelmi okai vannak? Mind a kettő. Tehát a pártok, a nagypártoknak a kommunikációja az természetesen reflektál a párt szavazó bázisának a megtartására is, tehát hogy ez a fajta belsős kommunikáció is jelentős, és talán azt vehettük észre, hogy
elsősorban a fiatal, a nem biztos pártválasztók körében, vagy az első szavazók körében a tavalyi parlamenti, azaz törvényhozási választáson sikeresebb tudott lenni, meggyőzőbb tudott lenni a Donald Tusk vezette polgári koalíció. És a PiS pedig hát elsősorban a kisebb vidéki városokban élő 40-50 év feletti konzervatív, vallásos lakosság körében tudott népszerű lenni. Ennek a történelmi okok mellett számos egyéb oka lehet, egyáltalán a tradíciók, meg a politikusok. De nagyon fontos, hogy az adott pártoknak a főbb képviselői Lengyelország mely területénről származnak is, és hol van az ő helyi kis bázisuk, a szűke pátriájuk, és hát a Tusknak ugye északnyugaton, és számos biztos politikusnak viszont Kelet-Lengyelországban is. Azt hiszem, hogy ez is sok mindent elmond. A választás eredmények tudatában sokan mondták azt, hogy a PiS-nek a vezetése ezzel megmenekült, ezzel elérték azt, hogy legalábbis ne tűnjenek úgy, mintha mindent elveszítettek volna. Volt egy ilyen belső feszültség az országgyűlési választások elvesztése miatt a PiS-ben? Értelemszerűen volt. Itt sokan elkezdtek mindenféle belsős szivárogtatott információkra hivatkozva olyan állításokat megfogalmazni, hogy itt bizony fejek fognak hullani a PiS-en belül, ki fog derülni a helyhatósági választásokat követően, hogy Kaczynszki maradhat-e a pártnak a teljhatalmú ura, vagy jöhet a vérfrissítés, és akkor ki lehetne az újabb pályázó. Szóba került ugye a leköszönt miniszterelnök Morawiecki, mint fiatal, mérsékelt, higgadt erő, meg szóba került a jelenleg államfőként szolgáló Andrzej Duda is, hogy miután ugye a terminusa lejárt, megbízatása lejárt, mint köztársasági elnök, még esetleg pályázhat ő is arra, hogy újból pártpolitikába visszakerülve megreformálja a PiS-t, hiszen ő is egy népszerű, meg nemzetközileg is ismert politikus, elsősorban a Három tenger kezdeményezés promótálása révén. Nem tudhatjuk, hogy mi, de joggal volt természetesen ez a fajta kétkedés, de azért ne felejtsük el, hogy a PiS a szavazatok tekintetében, tehát ez a jobboldali konzervatív párt, a Kaczynszki-féle PiS, ez megnyerte a tavalyi őszi törvényhozási választást is, meg a jelenlegi helyhatósági és vajdasági gyűlési választást is. A probléma az nem ez volt, hanem az, hogy nem voltak koalíciós partnere, és ezért nem tudott kormányt alakítani országos szinten, jelenleg pedig nagyon kis eséllyel tud, ugye vajdasági gyűlésekben is többséget alakítani, mert nincsenek koalíciós partnerei. A Harmadik út nevű jobb-közép alakulat, ugye ez a Simon Hołownia féle párt szövetség, aminek része a Nemzeti Párt, illetve régi nevén a Parasztpárt, illetve a Lengyelország 2050, ez kizárta az együttműködést a PiS-szel. A másrésztről, ugye nyilván a baloldal, a nevű párt az nem is jöhet számításba, viszont ezek elég sok szavazatot szereztek, tehát a már említett Hołownia féle alakulat, az a Harmadik út, az fixen a harmadik legnépszerűbb párt, ilyen 10-15%-kal, és a Levica, a baloldal pedig 6-7%-kal. Egyedül a szélső jobboldali konföderáció marad a 7-8%-ával, most is nagyjából ugye ennyit szerzett országos összesítésben a helyhatósági választáson, de ők sem feltétlenül természetes szövetsége és magától értető szövetségesei a PiS-nek. Tehát inkább ez a probléma kérdésére visszatérve, valóban tartottak attól, hogy ez most egy mindent eldöntő választás a PiS számára, mert hogyha nagy vereség, akkor abból nem biztos, hogy újra fel tud állni. Viszont azt láthattuk, hogy ezt a választást is országos összevetésben megnyerte. Mindkét nagy erő, tehát a Kaczynszki-féle PiS és a jelenleg kormányzó Tusk-féle KO, tehát a polgári koalíció is elmondhatta magáról, hogy megnyerte
a helyhatósági választást most Lengyelországban, hiszen ugye PiS a legtöbb szavazatot szerezte, mint azt már sokszor elmondtam, a KO viszont a legtöbb vajdasági tartományi gyűlésben többséget tud kovácsolni maga mellé. Alsó Szilézia, Előpomeránia, Szilézia, tehát tényleg a nagy nyugati vajdaságokban mind, és a PiS ezzel szemben ugye a keleti régiókban erős, és gyakorlatilag a saját bástyáit tartotta meg, úgy néz ki. És valóban, tehát a harmadik út és a baloldal, ezek szövetségesei még egyenlőre kormányon belül is, tehát országos szinten is a Tuskék polgári koalíciójának, bár láthatóak már jelei a belső feszültségeknek és vitáknak. Itt a jelenlegi kormánykoalíción belüli konzervatívabb erők és liberálisabb erők közötti összecsapásnak lehetünk most tanúi, elsősorban az abortusz törvény reformjával kapcsolatban. És ennek ugye várták sokan a leképeződését a mostani választáson is, de szerintem majd az európai parlamenti választás fogja azt igazán megmutatni, hogy milyen valós népszerűségük van a pártoknak Lengyelországban, a lakosság körében. Mielőtt áttérnénk a polgári koalícióra, hogy ők hogy értelmezték ezt a választást, illetve milyen hatást gyakorolhat ez az egész az európai választásokra, még egy kérdésem lenne a PiS-szel kapcsolatban, hogy most ugye ők mondhatják azt, hogy ők kapták a legtöbb szavazatot. Milyen taktikával kéne, vagy milyen lehetőségeik vannak az európai választásokig? Mit várhatunk most tőlük? Valószínűleg ez azt jelenti, ez a tanulság a PiS számára, hogy folytatni kell a jelenlegi kommunikációjukat és a táborukat egyben tartani. Ugye számukra ez az eredmény egy EP választáson már gyakorlatilag győzelemmel érhet fel. És azt is kijelenthetjük, hogy hosszú-hosszú évek óta a PiS gyakorlatilag minden választást megnyert eddig Lengyelországban, sorban az összeset megnyerte, és ez tény. Attól függetlenül, hogy nem tudott most kormányt alapítani az ősszel, attól még ugye ő nyerte a választást, ő volt a legnépszerűbb. Szerintem ez a fő tanulság. Másrésztről valószínűleg megpróbálhat esetleg nyitni a bizonytalanok irányába, valamennyivel mérsékeltebb, visszafogottabb kommunikációval, és a eddigi sarkalatos témáit kicsit visszább fogva, talán a mindennapi megélhetési gondokra koncentráló kommunikációt folytathat. Természetesen ugye az európai parlamenti választás az európai ügyekről kell, hogy szóljon. Én a PiS kommunikációjából azt feltételezem, hogy a kampányokat, az EP választási kampányokat arra fogják felépíteni, hogy mi az, amit az EU adhat és adnia kell Lengyelországnak, mit várunk el mi lengyelek az EU-tól, és mi az, amit az EU tőlünk lengyelektől várhat, ugyanis a lengyelekben nagyon erős ez a nemzeti büszkeség, elsősorban ugye a PiS szimpatizánsokban. Biztos vagyok benne, hogy ez fel fog merülni. Lengyelország folyamatosan erősödő gazdaságával és népességével azt mondhatjuk, hogy a Brexitet követően az EU tagállamai közül az egyik legmeghatározóbbá növekszik, gyarapszik, itt szemünk láttára gyarapodik, úgyhogy egyértelművé válik az, hogy egy fontos játékosnak számít Lengyelország az Európai Uniós politikában, és a PiS ezt fogja kihangsúlyozni. De a polgári koalíciónak ezzel szemben, erről lehet, hogy majd szerkesztő úr később kérdezni is fog részletesebben, viszont ott van az adó, hogy az Európai Tanács elnöke volt korábban ugye a Donald Tusk, aki most az ország miniszterelnöke, kiváló Európai Uniós kapcsolatokkal rendelkezik, beágyazottsággal, ismerettséggel, német nyelvtudással, stb. És ezeket kihasználva Lengyelország uniós pozícióit tudja javítani. Igen, térjünk is át akkor a polgári koalícióra. Ők is, ugye ahogy említette, ők is győztesként jöttek ki végül is ebből a választásból, hiszen több vajdaságba fognak tudni valószínűleg hatalomra kerülni. Mit érdemes
tőlük figyelni. Itt ugye említették azt többen is, így ahogy így olvastam a híreket, hogy igazából ennek a választásnak az is egy nagyon érdekes momentuma. K.O.-nak a koalíciós partnerei viszont egy kicsit rosszabbul teljesítettek, mint ahogy azt várják, és emiatt lehet, hogy majd elkezdődik valami mozgolódás a kormánykoalíción belül is. Erről lehet már beszélni, vagy ezért meg kell várni az EU-s választásokat, hogy hogyan szerepelnek? Hogyan szerepel ez a Trump? Mindenképpen megvárnám, hiszen ugye itt a helyhatósági választásoknál azt is figyelembe kell venni, hogy regionális szinten mennyire erős a beágyazottsága ezeknek a kisebb pártoknak, úgy, mint a Harmadik Út, úgy, mint a Konföderáció, úgy, mint a baloldal és az egyéb párton kívüli listák. Egyébként országos összevetésben, hogyha jól értelmezem a Választási Bizottságnak a honlapját, lévő adatokat, akkor azt látható, hogy az előző önkormányzati helyhatósági választási eredményeikhez képest egyébként nem teljesítettek rosszul ezek a pártok, amikről beszéltünk, tehát a kisebb koalíciós partnerei a jelenlegi Tusk kormánynak. Természetesen ez nem egy feltétlenül jó vagy releváns bázis, hiszen ezek újabb konstrukciók, újabb formációk, amelyek a 5 évvel ezelőtt még nem bírtak akkora népszerűséggel és országos ismerettséggel. De ugyanakkor elmondható az, hogy Tuskék lehet, hogy oda fognak figyelni sokkal inkább az EP választáson, mint most a helyhatósági és vajdasági választáson arra, hogy megpróbálják a Polgári Platform nevezetű politikai pártjuknak az arcélét kidomborítani szemben a koalíciós partnerekével, mert még helyi szinten, a vajdaságokban és a települési önkormányzatokon fontos az, hogy megmaradjon a koalíció, és hogy többséget tudjanak ezekben a testületekben alkotni. Ugye az EP választás az egy teljesen más történet, ott mindenki egyénileg mérettetheti meg a valós népszerűségét. Ezért elképzelhető, hogy a koalíción belüli viták is felerősödhetnek, és mindenki megpróbál helyezkedni egy kicsit, megkülönböztetni magát a koalíciós partnereitől, és így népszerűségre szert tenni. Az lenne a logikus lépés egyébként a Tuskéktól, hogy megpróbálnak az ország keleti felében is jobban teljesíteni, az ott élő lakosságot megszólítani a kommunikációikkal. Esetleg, ha még vannak olyanok, akik mozgósítható párton kívüliek, vagy úgy értem nem biztos pártválasztók, akkor feléjük kommunikálni, a fiatal választók felé, az apolitikus lakosság irányába, hogy megszólítani őket. De azért látni kell, hogy az európai parlamenti választások azok nem a legnagyobb részvétellel zajló események szoktak lenni Lengyelországban sem, tehát itt bizony a mobilizálás az egy nagyon komoly feladat lesz valamennyi lengyelországi párt számára. Egyébként maga a polgári platform milyen esélyekkel tud nekiállni az EU-s választásoknak? Mik lehetnek azok a főbb témái, amit kiemel majd, vagy amit jobban tud hangsúlyozni, akár a koalíciós partnerénél, akár a PiS-nél? Szerintem folytatni fogják az eddigi kommunikációikat és az eddigi tevékenységeiket. Visszaállítjuk a PiS által lerombolt jogállamiságot Lengyelországban, elhozzuk az uniós forrásokat, lehívjuk az uniós pénzeket, amelyek Lengyelországnak járnak, de Kaczynszkijék miatt és az ő kormányzásuk miatt nem folyósították eddig a Lengyelországnak. Tovább fogják a Ukrajna támogatását kommunikálni, Oroszország, a Moszkvával szembeni kiállásukat is egyértelműen ki fogják domborítani, akár Európai Uniós politikai színezettel, gondolok itt a keleti bővítés folyamatának felgyorsítására tett ígéretekkel, ugye Ukrajna, a Moldovai Köztársaság és Grúzia tekintetében, Ukrajna majdani háború utáni újjáépítése, uniós kezdeményezéssel, és ebben próbálhatja pozícionálni magát. Továbbá, amint már említettem, Tusk Európai Uniós intézményi tapasztalataira is joggal építhet majd ez a formáció, a polgári koalíció.
És ami viszont itt azért fontos, hogy a jobb oldal és a szélső jobb oldal az Európa szerte egyre népszerűbb, ennek különböző okai vannak, és így Lengyelországban is. Tehát a konfederáció szavazóbázisát az például nagyban növelhette, hogy Lengyelországban a vidéki városokban élő gazdák számára a gazdasági hátrányt okozott ugye az ukrán gabona országon belüli tárolása és elakadása, és az ezáltal következett árdömping hatás, ami miatt ugye kiderült az is, hogy Lengyelországban, a még oly Ukrajna barát Lengyelországban, lengyel társadalomban is van egy bizonyos határa az Ukrajna melletti kiállásnak, és ez pedig ugye valahol itt a gazdasági anyagi érdekeknél húzódik. Tehát ezt is figyelembe kell vennie majd a valamennyi lengyelországi pártnak, hogy bizony a lengyel gazdák érdekeit is, a vidéki lakosság érdekeit is szem előtt kell tartani az országos ügyekben és az Európai Uniós ügyekben is. Tehát amikor Brüsszelben gazdatüntetések zajlanak, Nyugat-Európa szerte gazdatüntetések zajlanak, de akár Görögországban is legutóbb, Lengyelországban is érdemes odafigyelni az ilyen folyamatokra. Ha egy lépést hátrébb lépünk a mostani választásoktól, akkor mit lehet mondani? Lengyelországban most egy ilyen mat helyzet alakult ki, hogy van két nagyobb tömb, aki azért uralja a pályát, és nem bírnak egymással. Itt most gondolok arra, hogy úgy néz ki, hogy ugye a PiS-re szavaztak a legtöbben, de mégis a polgári platform győzött. Vagy most egy átalakulást láthatunk olyan szinten, hogy a Tuskék tudnak megerősödni, vagy igazából mit látunk? Minek vagyunk a szemtanúi? Hát egyelőre Tuskék megerősödésének semmiképpen sem vagyunk szemtanúi, hiszen ezt a választást sem nyerték meg. Annak ellenére, hogy azért a legtöbb területi regionális parlamentben, illetve önkormányzatban valószínűleg sikerült többségre szert tenniük a mandátumarányok tekintetében. Ugyanakkor a leadott szavazatok vonatkozásában nem látható még ez a népszerűség növekedés, annak ellenére sem, hogy most már ugye azért ők vannak kormányon. Az EP választás az ezt megmutathatja, illetve az a hamarosan esedékes, jövőre esedékes államfőválasztás szintén nagyon fontos pont lesz majd ebből a szempontból, ami viszont a PiS-t illeti, nem látható, sokan előre jósolták a PiS-nek a lemorzsolódását, ezt mondták, hogy ez várható ugye a tavalyi eredmények tudatában, de ez sem következett be. Tehát úgy néz ki, hogy a PiS-nek nagyon erős bázisa van Lengyelországban. Ami elképzelhető, az egyfajta váltógazdálkodás, politikai szinten váltó gazdaság, a konzervatívabb, szuverenista blokk és a nyugatosabb, centristább, jobboldali blokk között. Talán. Akinek itt kevésbé osztanak lapot is már nagyon-nagyon régóta a lengyel pártpolitikában, az a baloldal. Ami hát most jobb híján kénytelen a Tuskékhoz csapódni, de azért látható, hogy ez a koalíción belül is komoly vitákat kelt. Tóth Bálint Lászlónak köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt. Köszönöm szépen.